Gratulálok a győzelemhez. Hát milyen érzés volt itt Szerbiába pályára lépni? Először is köszönjük szépen. Hát igazából nagyon jó volt, mert azért tavaly is itt játszottuk az EB-t, otthonosan érezzük magunkat. Nagyon-nagyon jó volt, és hogy főleg, hogy győzelemmel tudtuk az első mérkőzést, az egész EB-t megindítani. Ugye a tavalyi világversenyen nagyon nehezen indult az első meccs. Nem tartottatok egy kicsit attól, hogy megint ilyen lesz? Tartottunk, de én azt gondolom, hogy bíztunk magunkban, hogy képesek vagyunk arra, hogy egy jó mérkőzést játszunk a mai napon, és hála Istennek sikerült. De remélem ennél még jobban is fogunk tudni, de nagyon jól játszottunk szerintem. Az első félidő talán egy kicsit döcögösen indult azért, nem? Hát, ha azt nézzük, akkor az első VB mérkőzés az mindig ilyen kaotikus általában, úgyhogy a második félidőre azért összeszedtük magunkat, és tudtuk uralni a mérkőzést. Hol látod azért már ugye hetek óta együtt készültek a csapattal, mire lehet képes az együttes? Én azt gondolom, hogy nagyon sokat tudunk meríteni a tavalyi EB harmadik helyből. Mindenféleképpen én úgy gondolom, hogy mindenki nevében mondhatom azt, hogy szeretnénk persze érmet szerezni, de ahhoz úgy gondolom, hogy nagyon sok mindent, és hosszú az út, és nagyon sok mindent még meg kell tenni ahhoz, hogy mi azt meg tudjuk szerezni. Új szövetségi kapitányban mennyire más az ő felfogása önnek? Én azt gondolom, hogy minden rendben van, és ugyanolyan vidám, mint kell, úgyhogy én nem tudok negatívot, csak pozitívumot tudok mondani. Jó hangulat van, jók az edzések, csináljuk, amiért ide jöttünk. Hogy érzitek itt magatokat Újvidéken? Ez egy jó szervezésű világverseny? Hát én mindig csak arra gondolok, amikor jövünk a szállodától a csarnokig, hogy azért annyira úgy mondom, hogy forgalmat megállítják, minden, szóval annyira precíz, meg tökéletes minden, hogy jól érezzük itt magunkat. Igazából úgy érzem, hogy olyan, mintha otthon Magyarországon játszanánk, mert annyira sokan vannak, és annyira jó. Igen. A szünnapot mivel töltitek? Mindenféleképpen én azt gondolom, hogy lesz egy ilyen kis regeneráló edzés, ilyen átmozgató edzés, aztán gondolom ugyanúgy készülünk a többi mérkőzésre, mint idáig, videózunk, meg persze azért pihenünk, meg ilyen mindenféle fizikoterápiától kezdve minden lesz majd.